Szia, Ákos! Hopp, figyelj erre! Figyelek! Szervusz! Itt van apa. Anya is mindjárt jön. Kuc, kuc! Szervusz! Jaj, jegyem meg! Bocsánat. Tessék csak nyugodtan. Hagyjad magad. Hú, de viszik. Visszamegy. Úgy szerettem volna. Nem bírja kinyitni? Na gyere, kapsz egy rucit. Kap egy pelust ez a baba. Ilyenkor egyből termelnek? Hát, ürítenek. Akár ők folyamatosan már mélyen belül is. Igen? Igen, nyelik a mazzatüzet, Ja, minél erről hallottam. Szia! Micsoda mábimbók. Azok a hormonok. Nagyon cuki vagy. Tessék azokat kikötni. Nyöszörgő. Jó hosszú életvonala van. Köszönöm. Ja, bocsánat. Nem akartam ezt mondani. Tudsz sejteni valamit? Nap mint nap csináljuk. Oké. Akar így egy képet róla? Hát igazából kamerázok egész végig, úgyhogy jók vagyunk. Ezt leköptél? Le. Tessék azokat kiköpni. Ezek a kézmozdulatok nem piskolták. Igazi vasgyúró. Az lesz. Jaj, micsoda rucia van. Nem tudok mit csinálni majd később. Majd otthon leszel. Egyet csettintet és ugrok. Ott az adatoknak egy része nem látszik. Ja, milyen mikor lett a hülyén van ez megcsinálva. 37, 35, 58, igaz? A 52? 52, oké. 37 a feje, 36 a mákasa. 52 centi. 52. Kosaras.